We have a sorting ceremony to get to. Na, üdvözlök mindenkit ezen akkor a délelőttön. Elővettem ezt a játékot, már van egy nagyobb karakterem, tehát Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. a hangokat, de úgy gondoltam, hogy I'm no expert, but that seems more appropriate. Úgy gondoltam, kezdjünk egy női karaktert, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. Szeretek egy kicsit For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, nekem sir. jobban tetszenek Thank you. nem a sablon Ready for the sorting ceremony? alapján megyünk. Legszívesebben hallgatok egy női karaktert, hogy megyünk. Na, elég korán van, de úgy gondoltam, hogy most van hozzá kedvem, van hozzá türelmem, és lehet, hogy nem egy-két órás live-ra gondoltam, hanem ilyen megszakításokkal mai nap csinálunk egy pár Prepare yourself to meet részt. the headmaster. Akarok. Nem is feltétlenül szerintem Fig, ez live-ok lesznek, nice of you to hanem join inkább, us. utólagosan The sorting visszatekintő ceremony videók, is de attól over. függetlenül, ha There valaki were becsatlakozik a beszélgetésbe, complications. Complications? akkor It szívesen seems the válaszolok. goblin problem Enough. has... De igazából a játékra I've no vagyok time for rumors, felkoncentrálva, Fig, and I'm tehát rapidly igazából losing nem whatever hiszem, hogy patience I valaki had írta. left. Nálam meg. Telefonon If bámulom a you're lucky, szöveget, és we nem might szoktam still be able to get you illetve sorted this evening. Már I'll elneveztem be in touch. a karaktert, már meg is csináltam, a prológusról lemaradtatok, azt ne arra bírom, meg én átugortam, mert eléggé hatottnak tartom az elejét, nagyon látványos meg minden, de sok benne a Professor látható Weasley! videó is szinte minden We've one more to be játék. sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Azt mondom. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Alig várom, hogy elkezdődjenek az órák, vagy alig várom, hogy felfedezzem a kastélyt. Az előzőleg azt választottam, hogy alig várom, hogy elkezdődjenek az órák, de igazából a kastély felfedezése sokkal izgalmasabb. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Véletlenül raktam. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability.
I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Most egy érdekesség, van egy weboldal, lehet, hogy be fogom csatolni, ha nem felejtem el a leírás, a játéknak a leírásába. Ha azt kitöltitek, akkor megkapjátok a házatokat. Ha nem, akkor földob 4 választási lehetőséget, és az alapján eldöntő, hogy melyik házba lesztek, de ez ilyen... mindegyik egy szó. És ez a bátor vagy, vakmerő, okos, hűséges, stb. Tehát, hogy értek, egy kicsit olyan furának érzem ez a weboldallal, meg hogyha ezt összekapcsoljátok a játékkal, akkor értek, akkor kapszatok valóban egy házat, mint ha valóban beosszam a Tesla süveg. Ez nekem egy kicsit jobban tetszett, úgyhogy el is fogadjuk. Előzőleg Gryffindornél kezdtem, most úgy vagyok You vele... belong in Slytherin! A karakterem nevét majd megnézitek, és meglátni. Akkor látjátok, hogy miért amikor a gép kidobta, hogy Mardekár, akkor a and név one adta more magát. thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. A nevek ismerősek lehetnek, egy kicsit As I át was vannak saying, tehát, hogy Professor néma egy Weasley. név ismerős Nice to lehet meet you. a Nice to rajongóknak. meet you as well, Professor. As nekem deputy így a mondott, headmistress, it is my kimondottan distinct tetszett. honor to show you to your common room. Right this way. Hiányoltam egy-két nevet. Én például pont azért választottam ezt a nevet, amit adtam a karakternek, a Victoria It's Malfoy, quite uncommon for a student to mert begin as a fifth hiányoltam a year. Malfoy It may be a bit of a familiát, és challenge, így egy kicsit bele but one tudtam I'm vinni sure you're up for. They can be quite resourceful. magamat. Kvázi, I suspected értitek? as Tehát, much. hogy a, This is the entrance to the Slytherin common room. tudtam valami In order to egyedit enter, one must belerakni. simply speak the correct password. Elképzelhetőnek Aspiration. tartom például, hogy lehessen egy ilyen Malfoy rokon. Miért nem? Very well. Tehát elefér. Abszolút. Aspiration. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Oh, looks like everyone's gone. Better head to the common room. Na, ez lesz az alvókörletünk, tudjátok, a hálóhelység, ahol pihenni fogunk meg ilyenek. Ja igen, itt még nincs menünk, akkor azt majd csak később tudunk egy kicsit módosítani a ruházaton meg ilyenek. Előbb nézzünk körbe. Nekem amúgy tetszik az az elgondolás, hogy ez a tó fenekén van, nagyon látványos, mint a többi hálókörletbe is azért bemehetünk, úgy látom. Tehát gondolom ez most a lányok része. Fura, hogy senki nincs bent. Én vagyok a tipikus későnkelő.
Erre is mehetünk, erre is mehetünk. Jó, nem nézek be az összes hálókörletbe. Revelio. Távolban nézitek ott. Meg egy kis I suppose some introductions are in order. Van egy ilyen kicsit ilyen görög hangulatom amúgy ettől a hálókörlettől, hogy őszinte legyek, tehát ezek az oszlopok, a márványborítással, illetve jó, hát egy kicsit bele van vágva, tehát látom, hogy ki van dolgozva, hogy ez a barlang, és az van átalakítva. De biztos vagyok benne, hogy itt a kandalló mellett ücsörgünk télen, tehát hogy el sem mozdulunk mellőle. Na, ismerkedjünk meg This is not helpful. karakterekkel. Ó, Sebastian. Na, vele lesznek küldetéseink. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. De most az angol tudásomnak köszönhetően nem nagyon fogom érteni a kérdésekre föltett válaszokat. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. Megpróbálom And how kipuhatolódni, did hogy you melyiknek a escape? jobb It's all still a bit of a blur, to be honest. válaszok. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk Aztán more majd later. meglátjuk. What book were you reading? A spellbook I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Lehet velük amúgy társalogni, meg beszélgetni. Nem tudom, hogy a flörtölési mechanika egyetem benne van a játékban, tehát hogy van-e értelme, hogy valakivel esetleg össze lehet jönni, de maga érdekes a játék. Ilyen tekintetben abban is, hogy nagyon jól ki vannak szerintem dolgozva, hogy a párbeszédek. Not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Nem fogok végig kérdezni mindenre, Goodbye, mert Imelda. Nice meeting you. annyira nincs hozzá hangulatom. Azt akartam még nektek mondani, hogy mint láthattátok az előbb is, a 15 évesen kerültünk az iskolába, tehát nem 11 évesen, mint ahogy az összes többi roxortos, hanem 15 évesen, tehát 5. osztályosak vagyunk, ha jól számoltam. Szerintem igen. És az a lényeg, hogy mi különleges mágiával érzékelni tudjuk magát a mágiát, és ezért kaptunk betekintést a Roxford világába. Most nem tudom, hogy előtte mit csináltunk, hogy kik vagyunk, csak ennyit tudunk, hogy mi érzékelni tudjuk a mágiát, és valami különleges mágiával rendelkezünk. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ja, ez a tó amúgy a háttérben. Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm ominous.
Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days én arra here. tudtam következtetni a játékban. Na most tőle se fogok kérdezni semmit. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new fifth-year Slytherin in mivel nem here? értem, ezért Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Igen, professzor Weasley vár minket. Odakint. Revelio. Akar. De úgy körbe akartam még nézni, mert tudom, hogy vannak ilyen rejtett dolgok, ládák, meg ilyenek, ez most. A fiúhálóknak, nem vagyok nem biztos. Érdekes, a többi házba nem lehet bemenni a másik nemnek a hálókörletébe. Ezek szerint a Mardekári nem érdekli. Revelio. Amit ugye láttunk. Láttam is, mit láttam az előbb. Ó, level 3-as Alohomora kell hozzá, hát azt megtanulni. Más egyéb dolgot igazából akkor nem is látom. Jó, mehetünk akkor. Menjünk ki, nézzük meg mit akar Mrs. Weasley. Uram. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Ez lesz a varázskönyvünk, ami segít majd. Itt tudjuk majd rendezgetni a dolgainkat. Itt lesznek a gyűjtögethető tárgyak. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Lehet, hogy a hangokat is most lejjebb fogom egy kicsit venni. Amint rájövök, hogy melyik a... Itt a hang, jó. Musicot lejjebb vesszük. A sound effekteket is kicsit lejjebb vesszük, mondjuk 75-re. Ezt is lejjebb vesszük, és akkor ennyi. Jó. Ezt a ládát kerestem. Ezt mindenféleképpen ki fogjuk majd nyitni. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Revelio.
Tetszik, hogy onnan jön ki a földből, The látjátok? guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that statue and see what the... Ja, ezt megkaptuk. Van egy ilyen, hogy challenge menü. Itt van, hogy hányas szintűek vagyunk, itt van maga a challenge-ek, és ezeket lehet összegyűjteni. Ha összegyűjtök még 2 képet, akkor kapok egy szemüveget, meg ilyenek. Várjatok, akkor egy kicsit módosítunk is a ruházaton. Fontosabb dolgokat illetve fölvesszük. Van egy ilyen kerek szemüvegem is. És mindent fölveszek, amit föl tudok venni. Aztán át is alakítjuk magunkat. Mert ha az F-et megnyomjátok, akkor lehet transmogolni. És vannak különféle transmogok, amiket így lehet használni. Ja, szemüveget levesszük. Van ilyen, hát, nem is tudom, orosz sapka, talán. Annyira nem. Hordjunk sálat szerintem, az első körbe. Kaptunk egy ilyen mardekáros palástot, ami szerintem jól néz ki, de maradjunk az eredetinél. Itt a ruhadarabot akartam átalakítani. Nem tudom, ti hogy vagytok, nem vagyok az a szoknyás típus. Na, vegyünk fel egy nadrágot, szerintem ez jobban is áll neki. És nem fogok, mondjuk ha így, az így jó. Egyelőre maradjunk az eredetinél. Föl lehet venni a kapucnit, le lehet venni a kapucnit. Szerintem ugyanúgy bagos a... Várjatok, ezt akartam, igen. Meg akarok nézni valamit, hogy... Nem. Érdekes. A fiú karakternél átbagol a haja, hogyha rajta van a sapka is. Transmogként. De akkor ezek szerint a női karakter jobban meg van csinálva. Van itt a quest listánk. Ugye a challenge-et megnéztük, csak nem néztük meg, hogy mit kapunk. Majd egy szemüveget fogunk kapni, az annyira, ami nem mozgat. Van kollekció, amit ugye szintén meg tudunk nézni. Itt lesznek majd a gyűjtögethető tárgyak, meg hasonlók. Ez folyton villogni fog. Van inventorink, van mappünk, van bagolypostánk, meg ilyenek. És kövessük a biznisz. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Mondjuk egy ilyen váltáskát, vagy oldaltáskát még így át tudtam volna képzelni. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de... Tudom, a varázslattal eltüntetjük a dolgokat, és így tudjuk tárolni a dolgokat. Annyira fura, amikor így random elraksz valamit, és nem látod, hogy hol raktad. Revelio. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Nyomjuk meg az emmát. Itt van a térkép. Kiválasztjuk, hogy hova akarunk menni. Oké. Kiválasztjuk azt, hogy ide akarunk menni. Most Weasley professzorasszony felfedeztette velünk ezt. Elmegyünk ide. Igazából ez a hop hálózat, ez a teleportálós hálózat. Ami egy fura, hogy a fákjába kell beszólni a hopport és úgy utazunk. Már ugye a filmekben is úgy volt, hogy ez csak kandallóba lehetett beszólni, és akkor kandallóba kellett And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Nem fogom sűrűn használni, használni fogom, de nem fogom sűrűn használni a hophálózatot. Már oda is fedezzük már föl ezt is, jó? Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now.
You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Bizonyos közben lemaradtam, de ott rántok egy repülőlapot, azt majd később We foglalkozunk did vele. take a bit of a detour on the way here. Előző Ended up exploring some ruins kvázi and... játékban, I nem shouldn't mondanám say végigjátszásnak, hanem nem Exploring végig. ruins? Well, I presume Olyan Professor 20-as, Fig has his reasons for 25-ös keeping the szintén járok, details to mindegy. himself for now. Előbb gyűjtögettem a Speak of the dolgokat, devil, Professor Fig. Your ears must have been csak burning. utána foglalkoztam Yes, a you többi seem to have dologgal. provided our new fifth year with a solid foundation in Előbb the a gyűjtögetni basics of valókkal foglalkoztam, spellcasting. és utána a Ah, küldetésekkel. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Ez a hegyes vállalja a professzorasszonynak. Mindegy. Hozzárohant. Milyen főge? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Jó. Trekkelni tudom a küldetéseket. Egyértelmű. Vannak olyan küldetések, amik le lesznek zárva, vannak olyan küldetések, amik fontosak. The map is enchanted to help you find your Lesznek way. This will be mellékküldetések. incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand.
You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Na, először is van, szintén egy mellékküldetés, így van. Ma akarok csinálni, ha megjelenik a kislány. Így van. Hogy ezt Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time... I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. És keresnünk kell egy pillangót, amit az elsőnek meg is mutatja, úgyhogy hol van, tehát nagyon sokat nem kell keresni vele. A lényeg, hogy let's get you back to your frame, little moth. Hogy ezt a pillangót csak a lumosszal tudjuk mozgatni. Rájön a fényre, ugye? Mint egy molylepke. És hogyha elveszít a fényt, akkor I should tell Lenora that I solved the puzzle with that empty frame. És kapunk egy tekercset. És akkor meg is van a kollekció. Láthatjátok itt ezt, akkor megkaptuk ezt a szemüveget, ami nem kell, de azért jó, hogy van. A következőért 8 ilyen tekercset kell összegyűjtenünk. De úgy látom, a questekért is kapunk most. Majd egy új kesztyűt, és akkor ezzel lehet transmogolni a karaktert, tehát hogy nem ide kerül, hanem hogyha ez F-et nyomjuk meg, akkor ide kerül. Ez a szemüveg, ez valami borzalmas. Semmi tartja fura helyen, és mindegy. Szemüveges létemre ne kritizáljam szemüvegeseket, de ez a szemüveg ez borzalmas. Úgy ezek a maszkok nekem annyira nem jönnek be a játék során, de azért megvan azoknak is hangulatjuk. Jó, ha jól tudom, most eldöntöttük, hogy elmondjuk nekem, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. 5 éve itt van, és próbál rájönni ezekre a dolgokra, mi meg így megjelenünk első nap, és így kitaláljuk. Kaptunk egy új ruházatot. Híha. Eljutok. És úgy nézzük meg, hogy nincs rajtunk a köpöny. Hát... nem azt mondom. Egynek elmegy. Maradjunk egyelőre ennél, aztán hát találunk valami jobbat. Kaptunk amúgy valami collection-t is. Vagy challenge-et, bocsánat. Ez pedig a mellék küldetés, abból 3-at kell megcsinálnunk, hogy feloldjuk azt a szemüveget. Ezt már meg tudjuk csinálni? Szerintem nem. Na, ez egy fejtörő lesz. 11 meg 2. Az 13. 21-ből 13.
Jó szar vagyok matekból. Nézzük meg. Akkor. Jó. Az a lényeg, hogy össze kell adni azt a számot azzal a számmal, ami itt ilyen például a szarvasnak a 2 szarva van, az unikornisnak 1 unikornis szarva van. Annak 3 feje van, az valamiért 4-et jelent, az 5 lába van, a gyíknak 6 része van, tehát hogy törzséből 6 rész jön ki, annak 7 része van, ami ne kérdezzétek, ez 8 nyilván, mert 8 lábú, ennek meg 9 feje van. De ami ne kérdezzétek, mert én sem látom benne a teljes logikát. Most ezt beállítottuk, és jól emlékszem, igen, ez fölöttünk lesz, de előbb nézzük meg, hogy mi kell. 9 meg 5. Ez 14, akkor 3 kell. Mi a 3 fejű lesz. Ez is. És akkor lemegyünk. És akkor kinyílik az ajtó. A matematikával kell ezt gondolkodni, ez nagyon minimális gondolkodást igényel szerintem. De már is kaptunk egy új ruhadarabot, amit fel is veszünk. Egy varázsló sapkát, ezt rögtön el is tüntetjük, nem kell nekünk. De már lassan zöldbe leszünk. Ezt. És kezdjük az Akiróval, ami a... minek mondták ezt? Begyűjtő bíbáj, tudjátok, mire akarok gondolni. Pedig tudtam. Ez fránya öregkor. Valahol itt van egy tűz, azt akartam megkeresni, de úgy látom, hogy az lejjebb van. Vagy följebb. Lumos. Lent volt, vagy vajon följebb kéne menni, de szerintem lent volt. Keressük meg. Szerintem valahol ott kell, hogy legyen. Revelio. Hallottam egy csilingelést. Lumos. Revelio. Lumos. What's in Merlin's Revelio. the restricted section? What did you think you'd find there? Answers to your exam? Even a Az ott egy alovamaurás ajtó. Lehet, hogy följebb volt. Baj, kaptunk még egy kollekciót. Akkor most nem keressük meg. Hogy nézett ki, azért nézzük meg. Revelio. Kicskákat meg lehet simogatni. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Az igazság, hogy nagy területen kell lehetnek ezek a pillangók, és így... Lumos. Ez volt az. Na mindegy.
Ha ez volt az, akkor lehet, hogy ez volt az. Ez volt az. Megvan. Na, még 6 ilyen kell. Ha! Jó irányba megyek? Jó irányba megyek, jó. Egyre följebb, igaz? Egyre följebb. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Kezdjük az Akio. Here, behind you. Invito. There is an open seat here. Thank you. Invito Hello, volt az Akio. I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Na most az van, hogy a prológusban már megvoltak a felszerelésünk, ezeket el is vesztettük egy szerencsétlen sárkány támadás miatt, és azért adtak a tankönyvet, hogy legalább tudjuk honnan nézni. Úgy ezek a spelltanulások, ezek nem. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Az az igazság, hogy ebben a játékban a vártnál sokkal kedvesebbek az emberek. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Dolog, ami So, miatt what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. No, very good.
Nem tudom, lettetek a... Splendid! Ez sok lesz. Not to worry. Excellent control there. Az viszont meg már kevés lett. Jó. A Miss Marvel van Very good! Points to Slytherin! But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. És Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up! Pakisztáni. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Ott vannak hogy mennyi pontot ér. Nekem többet kell csinálnom, mint ő. Most... Very good! Lettem volna itt rajta. Majd a következőnél. Ennyi ne essen le. Well played. Watch this. There we go. Az övét átlökhetném az 50-esbe, és az én megállna a 30-asnál, akkor is nyernék, és valószínűleg ez is lesz, mert már most ugye megnyertem. De azt is megcsináltam, hogy nem lököm át, Quite impressive. Jó. Majd amikor ez nehezedik ez a játék, akkor lesz érdekes. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Szerintem ugyanaz a kezdés lesz, mint az előzőleg. Jaj! Annyira megijedtem, hogy nem nyomtam meg még egyszer a 4-est, nem baj. Neki sincs pontja, így egy kicsit egyenlőek még az esélyek. Az mi? Jó. Yes! Do not think I will start going easy on you now. Számolom, hogy ez hogy lenne a legjobb. Egy sok lett. Állj meg! Splendid! Watch this. Az a vonalon van. Le fog lökni a csaj. Nem lökött le a csaj. That is how it's done. Ő vezet 10 ponttal, tehát jó, nyertünk. Győzelem a játékba! Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Nice to meet you. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio. A word, if you would. If you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Jó. Megvan az első óránk, meg van tartva. Kaptunk egy challenge-et elvileg, hogy igen, főkületés megvan. Következőért négyet kell, hogy teljesítsünk. És nyilván ide kaptunk egy új kesztyűt. Ami, hát nem tudom. És ne is legyen rajtunk kesztyű. Én nem mondó vagyok. Ahogy... Csak néztem, hogy... Elvileg szoknyába kéne lennünk, úgy látom, mert az összes Hello there! You're the new student, aren't you? Beszélnem is kell veled, vagy... Hello, you wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Jó. Kaptunk valami új questet. Nem akarsz tőlem... Revelio. Igen, most már a lepkedő könyvdarabot az Accio-val meg tudjuk szerezni. Ez jó dolog, mert... Revelio. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. Van megint egy ilyen fejtörő. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I should cheer for the boys who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. Ez. It was Basil Flack. Oh, fine, it's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't get Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong. Jé, egy újabb sapka. Ez már You're all in trouble with Professor Flack. Amit egyelőre még nem tudunk felvenni, mert ugye nincs meg az Alohomóránk. Viszont nyomok egy escape-et. Vegyük fel a sapkát. Nem veszik fel a sapkát, az később lesz. Vesz. A Leviosa-t fogjuk megtanulni. Nem szabad összetéveszteni, ez nem a Guardium Leviosa, ez csak a Leviosa.
Egy rövid időre lebegtetni tudunk tárgyakat. Viszont nem tudjuk mozgatni, tehát hogy csak fel tudjuk emelni a tárgyakat, hogy azok repüljenek. Itt van egy ilyen... I've always said that travel broadens the mind. Tüzes cucc. Revelio. Van 2 láda. Esetleg meg elérhető az a 2 láda, vagy... Nem, ez egy szemes láda, ez még biztos, hogy nem. 2 ládát láttunk itt, nem? Aha, ez meg már máshol van. Ezt is felfedeztük. Szépen védése. Is that all you've got? Bombard! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Megtanuljuk a Leviosa. Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Az a lényeg, Remember, hogyha a surprised opponent is a weak opponent. Akkor as master. Good. Now, the basics is well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Super Levioso. Don't all of my students for this adept. Nyertünk! Segény Not Sebastian. bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it.
A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Revelio. Valahol van itt még egy ilyen... Hopp. Nézzétek. ...1878. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Very nice to see you, my young friend. Teljesítve. Vigyétek a szemek. Elképesztőek. Jó, és elvileg... Nézzük meg az escape, hogy mi a következő küldetésünk. Professzor Weasley, vagy pedig tanulunk valamit? Nem, akkor beszélgessünk velem. Ezeket itt végig lehetne nézni, de beszélgessünk vele, mert elvileg ő ad egy ilyen dueling küldetést. Ez meg a fő küldetés, igaz? Ja, ez a Weasley professzor. Jó, menjünk ide, mert ez közelebb van. Akkor meggondoltam magam. Revelio. Menjünk oda. Ez... Csináljuk meg ezt. Lesz még egy tűz. What are you up to now? What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are.
I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Megtanulunk még azt hiszem egy varázslatot. Aztán beszéltünk... A reparót fogjuk megtanulni. Igen. Jó. Aztán beszéltünk Sebastiannal. There you are. De szerintem először meg fogjuk csinálni a párbajszakot. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Anélkül megtanultuk, hogy bármit is csinálnánk. Ez fura lenne. Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. Oké, ezt a papírt Got it. ezzel meg is vagyunk level 4-esek. És még kell papírt szereznünk, úgy látom. A flying page must be brilliant. Ennyi? Ennyi. Ó. I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we?
Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Azzal a piros csíkkal, ami ott jön mögöttem, azzal kell versenyezni. És minél hamarabb a célba kell érni, kvázi egy ilyen... Plusz egérrel kell irányítani, de nyilván. Na most helyre tudjuk rakni a cuccokat. Erről amúgy sűrűn meg fog következni, hogy van javítási... Na, itt a játék. That's it! Very good! If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. Reparo. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a guilty lover thought it too accurate Revelio. and lashed out. Mi volt? Levioso. Jó, ennek is van egy kollekció. Megint megvan a 4. Kapunk majd egy ilyen sálat is, ez amúgy jól néz ki. Kapjuk a kesztyűt, majd kapunk sapkát 15-nél. És ezeket már nézem meg külön. A questeket akartam megnézni, srácok, mert most kimehetnénk, és itt megtanulhatnánk több dolgot is. Először oda akarok menni, hogy megnézzük ezt a párbaj szakkört. Ja, akartam. If only a new student were to help me with my sad predicament. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Na most kaptunk egy-két helyet, ahol vannak ezek a gobstone-ok. Pillanatot amúgy kérnék, mert át fogom alakítani a spelleket, amint tudom. És nem tudom abba beállítom így, aztán majd át fogjuk alakítani a spelleknek a miértjét. Elrendezését. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Valami. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Revelio. Revelio. Valamit sírunk, hallottátok? A tizet ott felfedezzük. Off on another adventure, are we?
a szökőkút, de szökőkút. Jó. Szerintem az még egyel följebb kell, hogy legyen. Revelio. Már most figyelni ezeket a csilingelő hangokat. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Revelio. És volt valami csilingelés. Sose tudom, hogy éppen hol, meg miért. Revelio. Már nincs. Lumos. Ha láttok egy ilyen zöldes szobát, akkor ott lesz az egyik ilyen cucc. Ezt lehet, hogy majd megkeressük, ha megtaláljuk. Ha nem, akkor nem. Revelio. Zöldes szobának tűnik. Kis van. Lumos. Lesz egy ilyen rejtvényajtónk is. Mindjárt 5-ös szintűek vagyunk, az közben 2-es szinten volt a küldetés, tehát... Itt is. 1 meg 8 az 9, akkor egy 4-es kell az 1-esnek. 4-esnek, ez a 4-es. A 4. helyen van, ha jól emlékszem. Ja. 3 meg 3 az 16. 6 meg 5. De van meg a 21. Hopp, egy új sál. Revelio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Levioso. És van egy. 3 meg 9, 12, akkor 7 kell. Azt hiszem ez a... Ez. 2, akkor még 5 kell neki. Rosszul számoltam. 2 meg 5 az 7, 6 kell neki, bocsánat.
még följebb. Arra ki. Handy resource indeed, your field guide. Revelio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Hagyjatok, ez páncél. Ezt egy tankismerőt kirigyelnék. Azt hiszem van még egy. Így van. Revelio. Ez meg egy elf páncél. Látjátok a különbséget, gondolom. Itt is van valahol. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Revelio. I wonder how many find the way out for hours. I've always said that travel. Hogy párbajozni akartam, azt közben egy ilyen hosszabb mellékületést kaptunk. De hát ilyen ez a játék. Mindig van valami, ami így kell megszakításként. Amúgy most mehettem volna teleporttal, hogy megkönnyítsem a magam dolgát, de most már mindegy. Revelio. Látjátok? Ott van. Kerestem az előtt. Ez a hülye lovag. Sir Cadogan, de hol a lova? Ez az, aki folyton elelség, tudjátok, a harmadik részben ő őrizte egy ideig a Gryffindor-hágat. Sir Cadogan. Amikor a kövér dáma, tudjátok, volt ez a... amikor agyon volt szabdalva a kövér dáma, és nem merte őrizni a Gryffindor helységet, ezért Sir Cadogan innen helyettesítették a portrait. I hope you've had more luck than I did tracking. Hello, Zenobia. I've found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together, laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Megtarthattam volna, de minek? Kaptunk egy-két cuccot. Növeljük a védelmünket, meg most már ezt a sapkát is fel tudjuk elvileg menni. Amit le is veszünk. Szerintem a kesztyűt is levesszük. Hát... most nem tudom, ti hogy vagytok vele. De szerintem a sálat is levesszük.
Ja igen, kaptunk egy kiegészítőt, amit most még nem tudunk használni, de jelezni fogja egy darabig. Nem arra? Akkor menjünk le, vagy fel. Nincsen semmi. Ja. Majd lesz egy lezárt vagy még lezárt ajtó. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you praxia mole? As long as we're only one time a week, I can plunge the boy's lavatory, not for the fish. Majd be kell tolni. Például nem tudnánk kinyitni. Make it. Lucan's just over there. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels, crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Igen. There goes my wager. You're best than that! Ugye nem tudunk rendes támadó varázslatot, igazából csak valami I could never duel like that. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. Revelio. Jó, ez megvan. Idejük már nem kell foglalkozni, viszont fontosak vagyunk. És elvileg akkor most questekből nincs is más. Jó. Ezt most egy darabig fogja jelezni. Challenge chat szerintem meg is csináltuk. Újabb szemüveg. És akkor menjünk át ide is a szemüveg. Ezt kaptuk most meg. Ez vízi professzor asszonynak a szemüvege. Nekem annyira nem mindegy. Nem rossz, mert ez egy kicsit ilyen sötétebb szemüveg, tehát kvázi napszemüvegként funkcionál, de szintén legyek, nem akarok ilyen nagyon belemenni a szemüveges témába. Hiába vagyok szemüveges.
Ez nekem túl Harry Potteres. Őszinte legyek. És még Harry Potternek az úgy jól is áll, szerintem annyira most nem. Ezért egy kicsit más. Tudtam, hogy itt is van valami. Már csak 5-öt kell összegyűjteni. Ez a túloldalt van. Egy újabb sáv. Jobb, mint ami most van. És ez így néz ki ez a sáv. Amúgy nem rossz. Csak a haja ne lenne átbugolva. De ha így veszem föl, akkor meg már érdekes, tudjátok, akkor meg már jó. Csak így meg nincs kedvem hordani. De amúgy ez nagyon jó, hogy egy kicsit beszűkül, tehát hogy valóban, mint a sál lenne rajtad. Megkérdezitek, miért csináltam fencet, de... Meg hogy miért jöttem le a lépcsőn, amikor nem kellett volna jönnöm a lépcsőn. Párszor el fogok tévedni a játékban, aggódjatok. Pedig nézem folyamatosan a kis csüngelős. Vajon? Nem tudjuk meg. De inkább az a térfelén volt. Jó, lemegyünk. Elég külli. Oh dear, I shall get in trouble for this. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, it literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. De azt akartam mondani, most hogy így kicsit megszakítjuk a dolgokat, hogy az az érdekes, hogyha Gryffindornél kezdünk, akkor tudjátok, mint az előbb be kell mutatkozni, azzal, hogy a Mardekárnál kezdtünk, be kell mutatkozni az 3 személynek. És ha Gryffindornél kezdünk, akkor ő az egyik, akinek be kell mutatkozni, és akkor ő bemutatkozik. Viszont akkor ő itt, ennél a küldetésnél, hogy feladja a küldetést, nem mutatkozik be. Tehát, hogy I suppose I could help if I have the time. I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Úgy az a papírot, amit már Revelio. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Accio!
Nice to see you, my young friend. Oops. És láttam egyet. De hogy közben az hova lett? Nem, az nem ez. Újabb sál. Gyűjteménybe. Lumos. Közben megnézzük. Nagy portrénál lesz ott. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Jó, vissza is majd vissza is vihetjük, de előbb megkeresem a pillantót is, meg ezt a papírt is felveszek akkor már. Lumos. Mire nem? Ezek a lekciók nagyon gyorsan össze lehet szedni őket. Vagy az elején legalábbis nagyon gyorsak, aztán a vége felé így kezdnek belassulni. Ezeket a csiga lépcsőket nem annyira szeretem olyan. Élőben jobb. És csak körbenézek, hogy van-e még itt valami. Tudom, hogy azt nem tudjuk összeszedni, mert az a tűz mögött van, ahhoz el kéne oltani a tüzet. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trained. I'd rather just start. Mellék quest. Megkaptunk megint egy markolatot. Ezt majd meg fogom mutatni nektek, hogy mi ez a markolat, amit folyamatosan kapunk. Revelio. Felsőt. Jobb. Elvileg. És annyi a különbség, hogy ja. Kicsit szűkebb csípőbe. Kaptunk egy ilyen repedezett mintázatú sálat. Szintén le fogok venni. Nincs úgy, jó. És jó ez a köpeny, mert ez egy kicsit így karcsúsít. Revelio. Off on another adventure. Well, Revelio.
Azt észrevettem, hogy ott van egy tükör, azt most nem fogom összevenni. Csak itt akartam még gyorsan körbenézni, miatt elindulunk. Meg akkor már lehet, hogy ruhát is cserélünk, ha tudunk. Csak annyi, hogy hosszabb szoknya. Ugye ezzel a köpennyel másképp működnek a ruhák, mert ugye ez ilyen, van egy plusz rétege. Azért szeretem ezt a köpeny stílust, mert itt akkor több mindent enged mutatni. Hát, egyőre maradjunk szerintem ennél. De ennek viszont jobban össze van fogva, tehát több mindent véd. Igen, még volt valamit akartam nézni, a challenge. Kaptuk a sapkát, és következő 25 kell, azt hiszem, utána lévőhöz meg már 50. Úgyhogy, ja. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Na. Proxmorts. Lehet, hogy még tölt a játék, hozok magamnak egy kis vizet, mert azt elfelejtettem, és kezdek kiszáradni. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Na, itt vagyok. Revelio. És van rengeteg minden, érdekes lehet. Most magamnak egy kis szörpöt. Szükértőt is. Ahhoz képest amúgy, hogy nincs Quidditch, elég sokan vannak Quidditch ruhába. Majd nekünk is lesz. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, Revelio. given my detention record. Mit a Quidditch pálya? Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient.
És ezekből majd fogunk tudni csinálni különféle heal potion-okat. Most látjátok, alul 3 darab heal potion-om van. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Revelio. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Sebastian-tól úgy nem mehetünk nagyon messzire. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Lesznek még ilyen összegyűjtő Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Hogy amúgy a vállán van a címe. Ah! You can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads of places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling Revelio. you now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Igen, mivel láttunk már egy halálesetet, ezért látjuk a csontvázlovakat is, szárnyas csontvázlovakat. Tarat, Dextrat, nem Tesseract, egy másik. És szinte legyek, újra kéne olvasnom a részeket, mert már annyira nincs meg. Ha megnézitek azt ott, a Harry Potter első részében Harryék ott az a csónakház, ott szálltak ki, és akkor ott van egy ilyen útvonal, és ott az ebédlő. Na most még ott nem voltunk a játék során, majd oda is elmegyünk amúgy. I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit Várom, hogy grim. legyen seprünk. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Ezt a Moonstone-t majd gyűjteni fogjuk. Később. Nyilván. Revelio. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Ezeket csak azért veszem amúgy föl. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle when it's Mr. Moon a gondnok. Good luck to both of you. És úgy látom, kivette a szabadnapját. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. Revelio. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back up on her. Igen, most egy új challenge unlockolódott. Mert ugye a Hogwartsnak külön van a papírgyűjtése. Majd mindjárt meg is látjátok, megnyitom a challenge-et. Azért is egy szemüveget fogunk kapni. Revelio. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Szinte meg is kaptuk a szemüveget. Nem tartott sokáig. Következő meg majd egy sapka lesz.
Most megnézem azt a szemüveget. Ezt kaptuk. Igen, ezt kaptuk. Úgy ez még úgy elegáns is, tehát így ez ilyen titkárnős szemüveg. Vagy nem tudom. Ezt kaptuk még pluszba. Mindjárt megnézzük köpeny nélkül. Nem tudom, hogy lesz olyan ruha, ami tetszeni fog, de majd meglátjuk. A lényeg, hogy eléggé tudjuk kozmetikázni a karaktert. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Ott vagyunk. Szerintem kezdjük azzal, hogy oda megyünk. Tudom, itt van mehetünk Ollivander, de szerintem hagyhatjuk őt a legvégére. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Na majd ide fogunk visszajárkálni, értem. Nála tudunk amúgy eladni is dolgokat, csak nem akartam. Megvagy. A szemes ládát még egyelőre nem tudjuk kinyitni. Revelio. Szemes láda az még egyelőre itt marad. Következő helyre. Az viszont jó kabát. Ezt felvettük, azért vettem most gyorsan át. És úgy látom, ez a kabát, ez illik és ez a sapkához. Hát gyerekek, lehet, hogy most átmenetileg így megyünk az utcán.
Oda megyünk most, utána oda kell mennünk a fűszereshez. Revelio. I'm well seeking counting money. Revelio. Levioso. Accio. Menjél föl. Revelio. Welcome to J. Pippin's Potions. Új szemüveg. Hát ez borzalom. Még mindig. Hát ezt a szemüveget most egybelőre felveszem. Így. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Igen, és megvesszük. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Pillanat. Nem kell... Leadjuk a felesleget. Hopp. Ez a sár marad. Ez is, meg ez is. Jó, azt az utolsó egy potion-t megveszik, már szükségem van rá. Ilyen potion jó jöhet. És van egy sál, ami jobb, mint a... Van egy sál, ami jobb. Ha nem lógna bele a haja, amúgy még jó is lenne ez így, ez a ruházati kombó. What can I do for you today? Ezek egyelőre még maradjanak, mert ezek most bepart még jók. A fedóra amúgy nem tetszik. Így. És akkor még a potion-öshez kell... nem. A virágoshoz kell még elmenni, hogy jól emlékszem. Zöldségeshez. Revelio. Tudom, hogy itt repked még valamihol egy... 8-asok vagyunk. Még ez még mindig egy 2-es vagy egy 3-as küldetés, értek? Well, hello there! Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all.
Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo! Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. És nyilván ezt az elsőt kell megvennünk, a többi Do have a look around. megmaradjon. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Jó, és akkor... Ami a legfontosabb, a pálc. Is van. Blooming beard, not again. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Ez nem az volt. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps... Yes. Még egy zöld dobozos. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Ez lesz a pálcánk. Ó, apám! Redwood, Phoenix, Feather, Heart. Szerintem módosíthatunk rajta. Tudjuk a színét módosítani. Tudjuk a alap kinézetét módosítani, tehát hogy ő legyen, vagy ne ő legyen. Tudjátok? Curious indeed. Tudjuk, hogy egy kicsit csavaros legyen. Nem rossz. Ez nekem annyira nem jön át. How intriguing. Van ilyen speckó pálca is, amúgy ez király. Ez meg ha letörtünk volna egy gajat és azzal adonásznánk. Curious indeed. Ez is hasonló elf. Törtünk volna egy gajat és azzal adonásznánk. Nem tudom, nekem a klasszikus tetszik.
Ilyet választottam az előzőben. How intriguing. De lehet, hogy most szakítunk a hagyománnyal, és egy ilyen pálcát fogunk választani, ami kicsit extrémebb. Curious indeed. Legyen ez, és szerintem ez a sötétebb árnyulat, ez jó lesz. A Redwood maradjon, legyen a legnagyobb, nem mintha sok értelme lenne. Legyen 13, és akkor nem a legnagyobb van. Indeed. Jó. Mi legyen a magja? Unikornis haj van a másikban. A Phoenix-tól amúgy nagyon jó. Great range of magic. Legyen akkor Phoenix. Phoenix feather. Exceptionally rare. And a core with a strong sense of initiative. Elfogadjuk. What do you Ez lesz a think? pálcánk. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Na, megvan a pálcánk. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Egyet még módosítunk. Na, most így néz ki a pálcánk, de tudunk neki adni ilyen speckó cuccokat, ilyen például, hogy ez a 2 van. Nekem egyik se tetszik. Legalábbis ez nekem nem tetszik annyira, ez a sas szimbólum, ez meg szerintem annyira nem. Tehát, hogy ennél csavarosabb nem is lehetne ez a pálca. És egyelőre markolat nélkül megyünk. Amúgy se számít a markolat. Revelio. Ja, ez a kocsma, jó. Most én nem akarok bemenni. Viszont Revelio. valahol, mintha még lett volna egy ilyen... van. Akkor megvan a 8. Következőnél majd ilyen piros köpenyt fogunk kapni. Revelio. Revelio. Helyek, ahol még
Most nem tudok bemenni, egy kicsit zavaró amúgy, hogy van. Accio! Revelio! Accio! Revelio! Igazából azokat, amiket még így fejből tudtam, I hogy ott officially vannak, have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Ahhoz képest nagy bűnben jó van. Draw it away from the building! Away from the village! Még egy. Én ezt a dodge rendszert fogom inkább használni. Are we weakening him at all? Keep at it! We'll wear him down eventually. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Mindent nekivágunk. That's right, you lumbering Érezzük a lout. törődést. He's got me. A few more hits should do the job. Igen, van egy ilyen speckó képességünk, ez az Essence Magic cucc. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Ő a rendfenntartó. Reparo. Lucky they didn't do more damage. I'll go and see what he wants. Yeah, good as new. Mindent helyre kell állítani. Már egyedül csinálom. Mert ő meg bent várakozik. One last thing for Officer Singer to work out. Reparo. Még egy kell, mire már rányomtam. Revelio. Ott a macsoromból és nem látom, hogy a... Most az újságosnál nem tudunk vásárolni. Mr. Hill was just singing your praises. Szemes ládával még nem tudok mit kezdeni. Megint följebb tudunk venni valamit, ami jobb.
Eddig volt. Ez nem jobb. Ne, jobb most nincs. Ennek jobb a védelme. És már ezt is föl tudjuk venni. Ugye be is állítom magam. Lehet, hogy most visszaveszik ezt a köpenyt. Legyen ez. Ó, mindjárt megnézzük a csávónál, hogy valamit be tudunk még. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Jó, és akkor most megmutatja, hogy tudunk költözködni. Mi amúgy régen túl vagyunk. Na, azt akartam megnézni itt. Emiatt le is fogjuk venni most a köpenyt. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. A köpenyt. Nem, most ez nekünk kurva lesz. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. És azt akarom megnézni, hogy van-e valami, amit így preview. Túl közel állok hozzá, hogy így lássam, hogy... De szerintem az is szoknyás. De amúgy nem néz ki rosszul. De van ilyen köpeny, ami nem érdekel. Van ilyen köpeny, amink ugye már van, csak jobb. Nyilván most olyan dolgot próbálok venni, ami nincs, és... És megy a Gryffindor ház szelleméhez. Ezt a maszkot akarom majd minden áron megvenni, úgyhogy lehet, hogy ezt akkor meg is vesszük, ha már van rá lehetőségünk. Egyébet most nem látok, amit így érdemes lenne megnéznünk. És nyilván erre már nincs pénzünk, úgyhogy ezt nem meg se vesszük, de úgy szerint szoknyás. Így van. Ez a maszkot fogjuk hordani, amikor hát a sötét erdőbe mászkálunk, értitek? Tehát... legalábbis én eddig úgy hordtam. Viszont a ruházatot visszacserélném, mert mind a kettő jobb, mint a többi. Most viszont levesszük. Eladjuk a felesleget. Plenty for your perusal today. Take your time. Minél hamarabb megszabadulni a felesleges dolgoktól, ugyanis az elején csak 20 férőhelyes tárhelyünk van, és pont emiatt necces megtartani a dolgokat. Gyerekek,
Nem ezt akartam, ezt akartam. Mindjárt jövök. Egy pillanatot kérek. Itt vagyok, elnézést, hívott a szükség. Na. Érdekességképpen... Revelia! Van itt valami? Kandallóban van még... Vagy nem, az a kandalló mögött van, akkor az kint van. Na, érdekességképpen akartam hozzátenni a dolgokhoz, hogy... Igen, tudjuk őket mutatni. Hogy... Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Serona, the owner. She's a good one to know. Különálló sztori, ami a többieknél nincs, az is csak egy ilyen kirándulás az Azkabanba, utána olvastam. És az összes többinél nincs ilyen extrémebb mellékkületésnek mondható akármicsoda. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Valamiért kellünk nekik. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the 2 of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now.
No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Oh. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Kicsit felugrott mindenki. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. What's your bet? Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promised to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Lumos. I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Hollow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Menjünk vissza a kastélyba. Hogwarts. És meg kéne keresnünk, hogy mi volt. Szótwing. Nem. Itt van. Jó, meg kéne jegyezni, hogy hol van a hálókörletünk, mert így lehet, hogy egy kicsit problémáink lesznek. Nem sokára amúgy tartunk majd egy órás, hát egy fél órás szünetet, szerintem, lehet egy másfél órás, nem tudom. Aztán folytatom a live-ot. Hát nyilván leállítom, és egy új epizódval folytatjuk. Rebellion. Jó, most ne a hosszabbik úton menjünk, hanem menjünk a rövidebbik úton. Jó. Ezt akartam megnézni, igen, és ezek szerint túl gyors voltam. Jó. Egyelőre azt írja, hogy menjünk Fighez. Ki is jelölt nekünk, úgyhogy jó. Ha tehetem, akkor a kastélyon belül nem fogok nagyon teleportálgatni, mert szerintem hangulatosabb így ide-oda sétálgatni. Revelio. Jó hangulatos sétálgatni. Összettük. Revelio. Hallok valamit chillingelni, arra próbálok figyelni, hogy hol lehet. Volt egy villanás.
Revelio. Nem csilingel már semmi. Nézzük ezt a csilingelős dolgokat, majd megkeresünk. Ugye minél közelebb vagyunk a csilingelőshöz, hangosabb. Hogy közelebbről halljuk őket feltét. Most a játék, nem tudom miért. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio. Várakozzunk egy kicsit. Addig aludtunk a szőnyegén. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Itt vagyok. Most olvastam a hírt, nem sokára már nekiálltak a játéknak a lefordításának, legalábbis PC-re. Nézzük meg a küldetéseinket, hogy milyen küldetésekkel rendelkezünk. Ezt meg kell tanulnunk az Incedium, mi az első támadó varázslatunk lesz, ha jól emlékszem. Van fölöttünk egy mellékküldetés, úgy látom. Nézzük már meg, hogy mit szeretne a... Hello there. Perhaps you can help me. Hello. Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein.
I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Hecat's classroom. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Igen, azt tudom. Csak ezt még nem tudjuk megcsinálni, mert az a... Majd igen. Revelio. Ezek szerint igen. Ez kulcska. Vagy Memória. Biztos, hogy nem itt van. Revelio. Ezt is le van lokkolva. Menjünk még lejjebb. Jó, szerintem még lejjebb. A rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Second landmark. Most keresünk. If someone gets struck by a curve, we do hope it's you. They ask you a question now, isn't it? Yunki. There's the fountain. I'm getting closer. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? This stairwell looks promising. This looks like the portrait from the map. Now, where's the treasure? Aha! There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Lumos. Ami egy ablak és egy szobor, egy szfinxes szobor körül van. Nem erre? Have you been in any other common? Revelio. De hát tetszett ez a térképes mutatvány.
lejjebb esetleg, mint nagyon sötét van. Szerintem ez Beans professzornak a cucca. Meg az udvar. The Daedalian keys are back. Menjünk vissza. Majd kijövünk az udvarra és akkor megcsináljuk a lánynak a küldetését, nem tudom mit szeretne. What have you learnt? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick... Ez sima épületés volt. Ezt kaptuk. Mi egy ilyen special outfit, hát ezt jobban el tudnám képzelni a Gryffindornél, vagy valamelyik másiknál. Gryffindornél. Még ruházatot nem kaptunk, ezt akartam módosítani. Weasley's office might yield anything interesting. És akkor quest. So many. Levioso. Revelio. Újabb tanóra. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. Nyernem kell még egy pár bajt, mert ugye egyet már nyertünk. Nyernünk kell még egyet, hogy ezt a spellt megtanítsa nekünk. Közben eszembe jutott, az udvaron is volt egy kis lány, aki akart tőlünk valamit, csak elmentünk mellette. Revelio.
Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Kombókat. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Good one! Felakíthatnám most pár pillanat? Köszönöm. Lehet, hogy így ezt jobban... Ezt megtanultuk. Nicely done! Sose fogjuk használni. I'd say that's enough practice. Mármint magamat ismerve, nem jutok meg, de... Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Jó, szerintem vegyünk is részt a... Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Sebastiannak a motivációját, tudjátok, és így inkább Apologies in advance. Meg amúgy is mardekáros. Meg és mardekáros vagyok, tehát hogy tartsunk össze. Nekem. Bingo! You're better than that! Leviosa! Even more! Bingo! Potato! Leviosa! Bingo! That's all you've got? There goes my wager. Some big hits that round. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Jó, visszamehetünk, megtanulhatjuk a támadó varázslatunkat. I trust Mr. Brattleby was able to accomplish... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it.
then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate, and keep your wand steady. Jó. Good work. Helyezzük ki. Ezt is egy kicsit módosítjuk akkor. És nekem a világító bíbáira nagyobb szükségem van, mint a reparóra. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. És nem csak ezt tudjuk, hanem... Setting things ablaze is certainly furious. Incendio! Levioso! Incendio! Így van. Revelio! Föl tudunk gyújtani dolgokat, meg ilyenek. Vettünk Professor Fee. Van itt megint fent egy mellékküldetés. Nem, az lent van. Szeretném megcsinálni ezeket a mellékküldetéseket. Spare a moment? I could use your help. You can. Hope House. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. Oh, that's nice to hear. I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Oh, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Hopp! Az nem jött ki. Ha! Jó, vannak a bugok a játékban, tehát ezt... Revelio. Tegyétek a szívetek a kezetekre, és mondjátok azt, hogy melyik játékban nem találsz hasonló bugot.
mondjuk jó kijött. Egész pontosan hova szeretnéd, hogy menjek? Sövénysárkány. Revelio. Ez a papír. Gyere ide. Revelio. Azt szerintem ide kint lesz. Lejjebb van? Lejjebb. These dry vines are one spark away from becoming kindling. És ezt addig nem is tudtuk volna elkezdeni, még meg nem találjuk, még meg nem csináljuk a 10-es spellt, tehát ezt jókor adta. Tudjuk gyakorolni egy kicsit a 10-es spellt. Amit amúgy hozzáteszek, nem nagyon fogom használni, mert ez nekem egy kicsit ilyen nagyon közel kell kerülnem az ellenfelekhez, vagy már túl közel kerültek az ellenfelek. Ugye ezt a 10-es spellt, ezt annyira nem fogom erőltetni, sőt használni se. Ó, lesz ennél majd jobb is. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Incendio. Jó, erre jó. Revelio. De hozzáteszem, ez erre nagyon jó. Ha. Incendio. Kaptunk egy új kezdőt. Menj le. Revelio. Incendio. Revelio. Seems the Devil's Snare was protecting a chest of some kind. Incendio. Revelio. Incendio. Mert tudjátok, nagyon közel kell varázsolni, hogy hasznos legyen ez a képesség. Revelio. Incendio. Kicsit nehezebb a dolog. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Incendio. Revelio. Raj volt. Próbáljunk lett volna egy közelebbi bejutási pont, de ez jó küldetés volt. Itt elgyakoroltuk a 10-es bíbáit. És kaptunk 2 tárgyat is. Ruházati cuccot, úgyhogy szerintem jó lesz. És valóban.
Egy ruházati cuccot kaptunk. Gyerém lett, hogy kaptunk még valamit. De kaptunk egy fejfedőt. Miért nem jelezte? Ez pont ugyanolyan fejfedő, mint a másik. Kaptuk szerintem a Griffendéle. Griffendéles? Milyen sár ez? Mordekáros. Mordekáros sár, csak ugye Griffendélesnek mutatta, ezért nem értettem. Azt mondjuk, király. Tehát az lesz, hogy egy kicsit fölöltözünk így, és akkor rajtunk van a sál is. De igazából, nem tudom. Lehet, hogy majd ilyen téli outfitbe kéne. Visszavisszük. De ha már itt vagyunk, amúgy. Revelio. Ott jöttünk szerintem föl. Revelio. Ezt csinálunk el itt. Nézzük meg azt a köpenyt, amit kaptunk. Ez egy új köpeny. Le ezt a sálat egyelőre, ez majd ilyen télen jó lesz. Nem a köpeny maradjon. Csak így. Ez majd télen jó lesz. Revelio. Még mindig hallok valamit csak. Na, mindegy, menjünk vissza. Ezt a fast travel pontot azt... Off on another adventure, are we? Bemegyek érte. How can one not? I wish they'd let Ronan. Revelio. Even if I knew how. Mindig nem vársz. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Őszinte leszek. Nem akarom megcsinálni a küldetését. Jó, lehet, hogy visszajövök érte. Have you found anything to prove my... Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunkeen for me. Kaptunk egy új köpenyt. Csináljuk meg, mert úgy látom, meg lesz a sidequest-es challenge is. Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm just...
I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Én most amúgy nem emlékszem már a küldetésre. Hogy őszinte legyek. Valamiért nem tetszett. Lehet, hogy aztán tévedek és ez egy másik volt. Levioso! Velio. Tegye fel a kezét, aki emlékszik a... balerinázó trollokra. Szornik lesz. Mert aki megvan, aki emlékszik, és háromszor elmegy ugye a megfelelő helyen, na mi lesz? Rebellion. Spoilerezek tudom. Olvassátok el az 5. részt. Harry Potter 5. részét. Vagy nézzétek meg a filmet, de... Inkább a könyvet olvassátok, mint a filmet nézzétek. A Daedalian key. Wonder where it might lead me. Ó, ezt már el lehet kezdeni gyűjteni? Ó, az király. Mondjuk lehet, hogy ez tartozott volna egy mellékküldetés. There's the cabinet. How do I get this key in there? Brilliant! A megfelelő időben kell lecsapni. An old coin. Hogy ez Perhaps volt Nelly a knows what it means. küldetés. Hát akkor viszont jó, hogy ide jöttünk, majd felvettük. Az a lényeg, hogy van 16 ilyen house token a játékban. És ezeket össze kell gyűjteni. Hát így csak a gyűjtögetés kedvéért nem mindegy, össze kell gyűjteni, és akkor kapunk egy kiegészítővel. Egy kiegészítőt. Tudjátok, tele vagyunk. Nem, ez nem szarnik lesz, közben rájöttem, hogy láncai vannak. Ez szerintem a véres báró. Máshogy képzeltem. Rebellion. Vannak ilyen ládák, látjátok, hogy térképen mutatja, most pont megállok itt fölötte, és így... nem tudom, hogy hol vannak. Nyilván ott fönn még vannak ládák, meg ilyenek, de ahogy némely láda, hogy annyira el van bújtatva, vagy csak még nem találhatom meg őket, mert
Sokat később van. Jó, ebből 16-ot össze kell gyűjteni, ezeket majd összegyűjtöm. Valószínűleg így későbbiekben. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nelly. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Slytherin house chest. Jó gyerekek, most ahhoz elmegyünk, mert amúgy is meg kell jegyeznünk, hogy hol van a Flims location-nél kell majd keresnünk a saját házunkat, jó? Az a lényeg, hogy be kell helyeznünk, és akkor kiírja, hogy még gyűjtsél össze 15-öt, hogy ezt a ládát kinyisd. Bár hogy mindegyik ilyen token, This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Egy a 16-ból. Nézzük a questet. Igen. Ezt ugye nem tudjuk, hogy hol van, úgyhogy megyünk ide. Most már kivételesen teleportálunk egyet, mert ha már ide teleportáltunk a klubhelyiségünkhöz, akkor igazából már ki is teleportálhatnánk innen. Igen, rossz volt a teleportom. Jó, hogy lenyúlom a mások leveleit. Na, egy újabb várakozás. Ah, there you are. Beszéljünk velem. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig! I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office. 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Egy pillanatot kérek, akarok nézni valamit. Az F-fel várunk egy éjszakát. Revelio. Nem. Akkor ez csak gyanúsan úgy reagált, mint hogyha felhasználhattam volna. Ezeket is majd gyűjteni kell. Azért akartam megnézni, mert később ezeket sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.
Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey to Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Ez egy jó küldetés. És megtanuljuk ha jól emlékszem. Lopakodni. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Na, új spell. Egy új spell, ami a lopakodásra szolgál, és ezt már is be is kell helyeznünk, ami pontosan az lesz. A négyes. Silent as a grave. Ugyanúgy fogunk tudni spelleket használni. I spy. I shall pretend I cannot see Erre you. az oldalra, és pont így háttal van nekünk. El lehet terelni amúgy az emberek figyelmét. A játék még nem mutatta pontosan hogyan. Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Sam! You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Lopakodáshoz illik. Nem? Nem, ezt most még egyszer, belepasztolt nekem. Is someone there? Is that you, Peeves? Is someone... I knew we hurt someone. Goodness gracious, what a mess. Túl hamar indultam el. Nem hittem volna, hogy pont ebbe az irányba fog elindulni.
Nem annyira jó a lopakodás mechanikája, mint azt úgy gondolná az ember. Nem válunk láthatatlanná, kaméleon bőrünket fogalmazhatnék. De vicces, mert most arrébb került a hölgyemény. Is someone there? Is that you, Peeves? Az a polc között megy el. The key. Eljössz ideig a széléig? Nem, jött. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Az a lényeg, hogy el tudjuk terelni a figyelmet. Ghost, don't let her see. Ne a korlátra. Surely. Ne. Miért fordultál vissza? Oh my goodness. I'll be quieter than a job. Találát sem vettem akkor ezek szerint föl. Hát most szemüveg volt benne. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. Próbáljunk úgy gyorsabban mozogni. Jó, meg vagyunk. Should be. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else is given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Revelio. Levioso. Hopp, egy új markolat nyíl. Nézzétek, ezt felvesszük. Valamennyire azért most már csak vegyünk már fel egy ilyet. Valamit látok még, ami igen, a kék szemüveg.
ez. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caught. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this arm. Jó, most a reparó bűvely kell. Reparo. És vissza a szemes bűvelyt. Revelio. That's it. There must be more to this room. Imádom azt a kaput. Revelio. Nézzük meg őket. Van egy ilyen Royal. Még mindig ez nézik a legjobban. Ezt kaptuk meg most az előbb a küldetésért, a növényesért. Vegyünk fel egy szemüveget, srácok. Legyen ilyen karakteres arcunk. Where might this lead? Revelio. Not surprising. Guards at the ready. Egy ilyen Ancient Magic-et tolni, és minél többet így kombózok az amúgy támadásaimmal, annál több ilyen Agent Magic tudok csinálni. Úgyhogy ez egy jó cucc, csak ritkán használom.
egy láda, de ezt nem tudom, hogy lehet fölvenni. Így igazából nem foglalkozom vele. Revelio. This must be the way forward. But to where? Nearly there. Best keep my wits about me. Azért nyomtam el, mert kettő is föltöltött, és pazarlom, hogy nem nyomom el. It is a book after all. Úgyhogy egy kicsit pazarlás, hogyha nem használok fel egy olyan képességet, ami igazából csak töltené magát. Tehát félre lehet rakni különféle dolgokra, viszont hát nagyon nincs értelme. Hopp, hiányzik belőle egy lap. Na, merengő. Viszont ha kiértünk innen, akkor tudom megtartani azt a fél órás, vagy másfél órás szintet. Aztán folytatjuk egy következő része, ha minden jól megy. Az igazság, hogy nagyon élvezem a játékot, és így nem is tudom lerakni, mert egyszerűen játszatja magát a játék, és már most is játszottunk, ha jól számolom, 3,5 órát, és egyszerűen nagyon izgalmas. Négy varázsló. De ezek nem ahogy is hívják, nem a Griffendélesek. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald? Morgana. Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood. Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, Ez I ugyanolyan was lány, also mint admitted to amilyen Hogwarts mi as a is 5th vagyunk, year. hogy 15 évesen kezdte a... I've never heard of another like us. Miss Morgana, when we spoke yesterday after class, you asked about the
Beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Ha valakinek megvannak a Merlin legendái, vagy a kerekasztal lovagjai, akkor amúgy én egy-két ember biztos vagyok benne, hogy ismerős lehet. Sebastian! Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Amúgy Hogwartsot annyira utálom. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Mindegy, és mindenteket már nem kell lopni. Ami egy kicsit hülyeség, de mindegy. Tudom, hogy ezt meg lehet babrálni. Most tudom, mit akarunk a játéktól. Hopp. Megjelent egy küldetés. Így tudom, hogy mit akarok. Visszamenni a könyvtárba, és azt a Dokennyílt elfelejtem. Tudjátok, látunk ott egy szekrényt. És ennek van valahol egy kulcsa, amit meg akarok keresni. Mert akkor nyithatnánk ezt a szekrényt is, ez egy újabb token. Amint rájövök, hogy ez az átkozott kulcs merre lehet. Revelio. Látjátok? Ott van. Lejjebb volt, mint gondoltam. Ott. Helyedre. Szerencsére mindig visszamegy a helyére. Amúgy amikor keresztül halad a kulcsjuk előtt, akkor kell lecsapni nagyjából.
kapunk egy rengeteg palástot, ezért ha összegyűjtjük az összeset. Jó, vissza a professzor Fighez. Akkor az ajtó nem mutatja a töltőképernyőt, nagyon vicces. Rebellion. Jó, nincsen semmi. Eddig nem vettem észre. Várjatok! Ez illik a pálcához. Ez király, ezt megtartjuk. Valószínűleg előzőleg észrevettem, csak most valahogy nem szúrta ki a szememet. Jó. Hogy mehetünk megint eladni a boltba. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Mindjárt észrevesz, hogy hiányzik onnan egy lap. Így van. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Ne feledkezzek meg a barátaimról. Ez mint a Dumbledore is mondhatta volna. Jó, mindjárt jönnek az újabb és újabb küldetések. Igen. Talk Lucan battery.
Igen. Jó, Herbology class jön majd, de mint mondottam, előbb elmegyek és eszek. És utána akkor majd folytatjuk a dolgokat. Itt, ha jól emlékszem, valami elkészült, megkaptuk egy köpenyt. Itt nem készült el semmi. Kaptunk tehát egy köpenyt, ami amúgy így néz ki. Tehát ez egy tök egyszerű köpeny. Nekem ez nagyon szuperhősös köpeny, hogy úgy mondjam. Ez nekem annyira nem tetszik, hogy így fodrozódnak a dolgok rajta. Más ruha alapanyagot nem kaptunk még. Na jó, srácok, a következő a helyzet. Akkor elmegyek, kajálok, már ilyenek. Aztán folyt köv még a mai nap, valószínűleg. És aztán, ja. Na jó, nem sokára. Sziasztok!